Ez az a mozdulat, amit nem láthatok. Ellentétesen a két végét. Nem oda-vissza, csak egy fordulás. Csak egyszer. Egyik végét előre, másik hátra. És aztán. Még egy kicsit csak rajta. És felálltik a csak ilyen frissítja meg. Nem bénázzatok már, ez csak egyszerű. Talán nem megy össze. Ezért mindig az így. De nekem nem jutott össze. Ez én vagy. Tessék, hogy sokkal jobb. Szerintem ez így sokkal kifejezőbb, illetve a másik végén meg ugye a farka lesz majd. Egy pár helyen, ahol a farktollai lesznek a madárnak. És most egyre. Van ilyen szem. A szem. Két szemmel akkor tegyetek ide. Van egy kis ez még nem fonott halász. El kell nyújtani mind a két darab tésztát elnyújtjátok jó hosszúra. Akkor lesz szép a koszorú, mert hogy azt nem mondtam, hogy koszorút fogunk készíteni belőle. Ha minél vékonyabb és hosszabb a tészta. Jó, tehát akkor elnyújtottuk lehetőleg ugyanolyan hosszúra és vékonyra mind a kettőt. Na, abban én már nem fogok enni. Egyszerűen összesodorjuk a tésztát, és egyszerűen csak körformára igazítjuk a végén. Ettől kap egy koszorú formát. Több is van nincs közte az enyém. Nincs nem mondod? Jutott mindenkinek? Szabad elmenni.